Charlie búcsúztatására sok rajongó gyűjt össze ezen a szép erőtényesen. Mindannyian izgatottan várjuk az eredményt. Vajon sikerül-e Charlie-nak kibírni ilyen hosszú időt kenyéren és vizen, és pofin lett? És most, hölgyeim és uraim, minden kedves néző legnagyobb örömére hadd mutassam be önöknek Mr. Charlie O'Brien-t. Szabad lesz? Biztos benne, Mr. O'Brien, hogy ki fogja állni a próbát? Kisasszony, lehet, hogy ön nem ismeri a jelszót? Csak a pufin ad neked erőt és mindent lebíró akaratot. Ha csak nem az a $2000, amit díjul tűzte ki, ha sikerül végrehajtania a tervet. Ismétlem, csak a pufin ad neked erőt és mindent lebíró akaratot. Ön talán ingyen csinálná? Jaj, de cuki! Ami drága Charlie, mint mindig, most is sziporkázik. És most egy utolsó kérdés, Mr. O'Brien. Hogyan merült fel az ötlet, hogy hónapokat töltsön egyedül az óceánon? Kedvesem, még mindig nem fogta fel, hogy erőt és mindent lebíró akaratot csak a pufin adhat. Charlie azonban mégsem lesz teljesen egyedül, hölgyeim és uraim, ugyanis egy szépséges papagáj is elkíséri őt hosszú útjára. Talán Pakito is rajong a pufin lekvárért? Kérdezze meg tőle. Pakito, áruld el a kedves tévénézőknek, te is szereted a pufin lekvárt? Én csak a papagájcsajokat szeretem. Na? És ebben a pillanatban a jacht elhagyja a mólót, megkezdődik Charlie O'Brien nagy utazása. Sok sikert és sok szerencsét kívánunk a nagyutazónak. Viszlát, Charlie!